így forduljak? Aha, kezdheted. Karácsonynak éjszakáján, Jézus születése napján. De nézd ide! Akkor így. De folytasd, csak nézd néha ide. Akkor kezdem előről. Ó, de inkább folytasd. Ott jártam, hogy éjszakáján. Mi? Ott jártam, hogy éjszakáján. Éjszakáján, Jézus születése napján. Örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus megszületett, a kis Jézus aranyanyja, boldogság szűk adja, lábaival ringatgatja, két kezével ápolgatja. Aludj, aludj, én kis dedem, aludj, aludj, én kis dedem, nem király